Egy véradás az előkészületekkel és a regenerálódással együtt általában egy órát vesz igénybe. Ennyi idő alatt akár három ember életét is meg lehet menteni. Az országos civil véradási hetet immár 11. alkalommal rendezték meg. Csak köszönet hangján szeretnék szólni, hiszen azt gondolom, hogy ennél nagyobb tettet keveset lehetne elképzelni. Emberek eljönnek, hogy vért adjanak, és ezzel más embereken segítsenek. Azt gondolom, hogy ez az önzetlenség, az önkéntesség egy olyan kombója, amiért csak hálásak lehetünk az embereknek. Mi minden évben a civil szervezeteket szólítjuk meg, és mivel nagy megye vagyunk, három helyszínen tesszük ezt, Kisvárdán, Mátészalkán és Nyíregyházán. Nagy öröm számomra, hogy már azt tudom mondani, hogy több mint 100 civil szervezeti vezető, tag, önkéntes, egyszerű állampolgár, aki segíteni szeretne adott vért. Egy felnőtt embernek átlagosan 5 liter vére van, ebből kb. Fél liter tartalék, amely szükség esetén mobilizálható. A véradást minden esetben orvosi vizsgálat előzi meg, ahol az orvos eldönti, hogy adhat-e vért a jelentkező. A nők évente 4, a férfiak pedig maximum 5 alkalommal lehetnek donorok. Mi minden évben 2 véradást szervezünk, valamikor február környékén újra jelezzük majd a civileknek, de ha már ezt a kérdést feltette, azt szeretném jelezni, hogy aki kalandvágyó véradó, évente 4-5-ször nyugodtan lehet, negyed évente nyugodtan lehet. A civil véradási hét kiemelkedő szerepet játszik a véradás népszerűsítésében, a társadalmi összefogás erősítésében és az egészségügyi rendszer működésének támogatásában. A héten országszerte több mint 90 helyszínen segítettek a véradók.